Sziasztok! Sziasztok! Egy hálátlan, ám de nagyon fontos és aktuális téma folytatásaként ül most itt mellettem a stúdióban Paulik Olivér kollégám, ugyanis az előző adás kapcsán beszéltünk a különböző aktív hálózati elemek, hát egyrészt szállításbeli problémáiról és másrészt pedig árváltozásairól, ami már egy ideje zajlik a piacon, illetve hát sajnos jó ideig még zajlani fog, és ami a legrosszabb az egészben, hogy nagyjából meg se tudjuk határozni, hogy ez meddig és milyen mértékben fog megtörténni, de azért megpróbáljuk a legtöbbet kihozni egyrészt magunkból, csapatunk segítsége által, illetve a rendelkezésre álló információk segítségével, valamint természetesen minden olyan tudást, ami ezzel kapcsolatban felhalmozódik, továbbítani a nézőink, hallgatóink, tehát a partnereink irányába. Ugye, mint mondtam az előző adásban, a vezeték nélküli hálózatok aktív komponenseit boncolgattuk, főképp a MikroTik, Ubiquiti és Cambium Network szent háromságát érintve, de természetesen kitértünk érintőlegesen a többi hasonló gyártó termékeire is. És Olivér most azért van itt velem többek között a stúdióban, hogy ugyanezt az értekezést megtegyük, csak a passzív hálózati elemek területén. Van egyrészt egy logisztikai probléma, ami semmiben nem különbözik ebben az esetben se, tehát körülbelül ugyanazt tudjuk elmondani, mint amit elmondtunk egy héttel ezelőtt. Ezt már egyszer ismertettük, hogyha valakit bővebben érdekel, akkor nézze vissza az előző adást. Annyit tennék hozzá, hogy a mi világunkban megjelent most egy olyan extra költség, például a Beldennél, akinél ez eddig soha nem volt, hogy minden szállítást extra szállítási költséggel terhelnek meg. És ez azért egy fura jelenség, mert a Beldennél nem volt szállítási költség. Benne volt az árban az, hogy Magyarországra ide szállítják, és most is szemmel jól látható összeget kell majd minden szállításhoz hozzászámolni. Nem tudunk el mit tenni. De hát gyakorlatilag ugyanaz történik, csak valószínűleg ugyanaz van a hátterében, hogy azok a problémák, amik ugye itt a logisztika területét érintik, azok most már túl kell, hogy mutassanak a gyártón, és kénytelenek ők is beépíteni az árakba. Igen, valószínűleg így van. Még egyszer mondom, hogy ha valaki erről bővebben érdeklődik, akkor az előző adásban ennél azért egy kicsit több figyelmet és időt szenteltünk a téma ezen részének, de mivel ezt egyszer már földolgoztuk, akkor inkább térjünk rá a konkrétumokra. Arra gondoltam, Olivér, hogy közelítsünk termékirányból, mert ahogy itt az előzetes beszélgetés és a felkészülésünk során kiderült, a különböző területeket más-más módon érinti, még ha bizonyos értelemben ugyanazok a problémák is, de valahogy másként manifestálódnak. És mit szólnál, hogyha a részkábelekkel kezdenénk? Gyakorlatilag minden ugye, amiben valamilyen módon megjelenik a réz, itt főképp struktúrált kábelekről, vezérléstechnikáról beszélünk, biztonságtechnikai kábelekről, de akár az erős áramú kábelek is ide tartoznak, sőt, azok igazán, ugye, hogyha a mennyiségét vesszük a réznek, ami ott megjelenik. Szóval itt mi a helyzet? Hát kritikus a helyzet. A legnagyobb gond az mindenki azt hinné, hogy csak a réz. A réz az nagyon felugrott, majdnem kétszeresére ment fel az ára egy év alatt. Ezt úgy képzeljétek el, hogy mondjuk ilyen tavaly előtt ilyen 5300-5500 dollár per tonna ár körül mozgott a tőzsdén. Most per pillanat 9300-9500 körül mozog. Ez egy ilyen 70-75%-os emelkedés, de a csúcs pár hónappal ezelőtt az egy 99%-os emelkedés volt, 10.700 dollár per tonna. Ez iszonyat nagy ugrás. A nagyobb gond az az, hogy nem csak a rezet érinti, hanem az összes kőolajszármazékot is, ami ezekbe a kábelekbe kell. PVC, halogénmentes köpeny, polietilén. Csak egy példát mondjak, ugye beszélgetünk a gyártókkal, hogy ez mégis miből adódnak ezek az áremelések. És a PVC esetében azon kívül a Covid miatt nagyon megváltozott az igény, például sokkal több fecskendőt kellett most, mint normál esetben, amit gyártanak. Az is PVC-ből készül. A PVC előállításához van egy úgynevezett lágyító keverék, és ezt kevés vegyi üzem gyártja, egy 7-8 üzem gyártja Európában. Na, a Covid miatt az egyik az elment és karbantartót fejlesztett, a másik meg leégett. A BASF. Így van, így hirtelen kettő kiesett a körforgásból, a többieknek kell pótolni. Nyilván ezek vegyi üzemek, tehát ott a kapacitásnövelés nem úgy van, hogy egyik napról a másikra többet gyártunk. Ez érezhető a PVC-nél, és ezt úgy jelentkezik, hogy 2021-ben csak eddig 80%-kal ment föl. Az összes érszigeteléssel készül, nem az összes, de jellemzően ezzel készül, köpenyek, ugye ez később majd optikai kábeleknél is jelentkezni fog.
Úgyhogy ez a PVC. Az egyik gyártónk mesélte, hogy júniusban adott le egy megrendelést, amit novemberre igazoltak vissza, ár nélkül. Ha majd készen lesz, megmondják mennyi, ha kell elviszed, ha nem, viszi más. Akkor meg elviszi más. Hát áldatlan állapotok. Így van. Még inkább, mint a korábban tárgyalt hálózati berendezések esetén, legalábbis így első blikre, de hát még ugye csak az elején vagyunk az egész. Inkább azt mondom, hogy a hálózati eszközöknél ezek a műanyagok kevésbé árbefolyásoló tényezők, ott inkább az elektronika viszi. Így van. Így van, hát ez majd arról mi is beszélünk. Ugye a kábeleknél, tehát réz, alumínium, hogyha olyan a kábel, illetve ugye a származékok, ugye ebből áll össze a kábelára. De akkor ezek szerint mind a réz, mind a köpenyanyaga kapcsán 70-80%-os áremelkedés látható alapanyag árszinten, akkor ez milyen árbefolyásoló hatással van? Nyilván fölfele megy, de most akkor úgy kell elképzelni, hogy majdnem duplájára emelkednek a kábelárak? Igen. Úgy kell képzelned, hogy ma mennyiért tavaly adtunk 1 méter S/FTP, tehát duplán elnyakolt CAT6A kábelt, annyiból most egy FUTP CAT6-ot adunk. Hihetetlen drága. Soha nem volt ilyen drága még mondjuk az UTP. És az általános piaci helyzet, tehát ez nem csak a mi gyártóinkat érinti, hanem ez bárhova fordul a felhasználó, akkor ennyiért fog tudni kábelt kapni. És mire számítunk? Ez fokozódik még, tovább eszkálódik a probléma? Vagy ez az all-time high, és innen már csak vagy tartjuk, vagy lefele megyünk? Nem hiszem, szerintem fog lejjebb menni, de hogy nem idén, az biztos. A réznek azért voltak már kilengései korábban is, sőt volt már 14 000 euró is, bocsánat, dollár per tonna is volt még évekkel ezelőtt, az is visszanormalizálódott. De a gondot az azt jelenti, hogy a réz mellett, mert a réz az egy olyan, hogy általában ezzel számol az ember, tőzsde jár, oké. De az főleg, ha vezéréstechnikai vagy struktúrált kábeleket nézünk, az nem teszi ki az árnak a 80-90%-át, egy részét, egy jelentős részét kiteszi, de ott van energiagyártási költség, műanyagok, stb. De mivel azok is mennek föl, tehát azt mondjuk, hogy az összes komponens fölmegy, meg az energia se lesz olcsóbb, a logisztika pláne, mivel mindenhol megy föl az ár, és mindent érint, így a végtermék ára is megy föl, és hiába kezdem majd valamelyik komponens lefele menni, mivel az összes fölment, sokkal lassabban föl kell érzékelni, majd ha mindegyik, tehát hiába megy le a rész, ha a műanyagok drágábbak, vagy fordítva, de szerintem, ha minden jól megy, talán jövőre egy kicsit normalizálódik. A réznél lehet látni, most beállt a 9100 eurós szintre az utóbbi másfél hónapban, és ott mozgolódik, tehát nincsen olyan, mint tavasszal volt, hogy 5 nap alatt ment föl 7%-ot, hát Jézus volt Isten. is erről szó, erről beszéltünk. Igen, tehát horribilis, tehát kiszámíthatatlan dolgok történtek. Most egy kicsit normalizálódott, ez jó hír, könnyebben lehet számolni, rendelni, kalkulálni egy hosszabb távú ajánlatnál, mikor drágább is az ár, de hogyha konstans, akkor azért az kezelhető. Ráadásul már itt tartunk a rendeléseknél, illetve maga az igények megfogalmazásánál. Mindemellett azt látjuk, hogy nem csökkennek, nem stagnálnak az igények, hanem az idei év az jellemzően plusz megrendeléseket hoz. Igen. Erre a területre is, meg egyébként ugye arról már beszéltünk, hogy az egyéb hálózati komponensek területén is, tehát hogy még emellett van egy extra igény a piacon. És ezzel számoltunk, emlékezzünk, hogy volt egy ilyen összefoglaló videónk, hogy mi történt 2020-ban, igen, évelején. És mit várunk 2021-re, ezt jeleztük előre, hogy az igények meg fognak ugrani, de gyártási kapacitások nem. Úgyhogy amit tudunk, kihozunk ebből, de előre kell gondolkodni, és hát el kell fogadni, hogy most ezek a piaci sajátosságok, ezek a szabályok, ennek megfelelően kell tudnunk működni. Nézzük az optikai kábeleket, ami tulajdonképpen logikailag szorosan követi a rezes kábeleket. Na ott mi a helyzet, Olivér? Ott is nyilvánvalóan van egy alapanyag érintettség, gondolom. Igen. Beszéljünk erről is, meg hogy ezen kívül egyéb sajátosságok is van. Tudom, hogy vannak, de majd Olivér ott ugye most örülünk, hogy nincs rész benne, viszont az optikai szállal pont ugyanúgy az történik, ami 2017-ben történt. Akkor Kína szipkázta el a optikai szálnak a javarészét, amit a világon előállítanak, most jellemzően Amerika, főleg az 5G-s hálózatokkal, és ezt azt eredményezi, hogy azok a optikai szál- és kábelgyártók, akiknek erős üzleti potenciáluk az, hogy magát a szálat gyártják és eladják más gyáraknak, azok visszatartják a szálat, és a saját kábeleikbe rakják bele, mint alapanyag, ugye nekik is végesek a gyártási kapacitásaik, mert ugye egyértelműen többet keres egy késztermékkel, mint egy komponensen, és emiatt
megy föl az optikai szálára. Mert hogy szálhiány alakul ki ezek szerint a piacon. Már azok körében, akiknek nincsen saját szálgyártásuk, és ez a optikai kábelgyárak 90 vagy legalábbis 80%-át biztos, hogy érinti. A mi esetünkben ez szerencsére nem játszik, mert a Fibrén pont 17-ben, amikor ugye ők is így jártak a kínai szál elszívás kapcsán, felhúztak egy elég komoly szálgyártási kapacitást ugye már korábbi meglévő mellé. Így minket ez annyiban érint, hogy a gyártási idők tolódnak ki. Mondjuk a duplájukra, ami 4-5 hét volt, most 8-10-12-t tudunk visszaigazolni, mert megnyernek olyan bizniszeket, olyan projekteket, amit a konkurencia azért veszít el, mert nincs szála. Vagy sokkal drágább lenne, úgyhogy befolyik hozzájuk az üzlet, ergo többet kell várni a termékre nekünk. Hát akinél van szál, az viszi az üzletet, Fibrénnek ezek szerint saját, tehát ezek szerint van saját szálgyártó kapacitása, sőt az bővült is ugye az elmúlt évek során, úgyhogy aki esetleg Fibrén kábelek mellett köteleződött el, akkor az most nyugodt lehet abból a szempontból, hogy elérhetőek a termékek, viszont az a és az áruk sem mozdult el, csak annyit, amennyit a PVC polietilén mozdított, fölfele 1-2-3-5% tényleg kezelhető, de várni kell rá. Az ritka manapság, hogy ilyen pár százalékos áremelkedésekről beszélünk. Kopogjuk le, maradjon is így. Szóval is kopogjuk. Viszont várni kell rá, és akkor a szállítási idők, vagy a gyártási idők azok megduplázódnak. Jó, hát ezzel kell számolni. Mi újság az aktív optikai komponensekre? Gondolok itt az OLT-kre, ONU-kra, EDFA-kra. Mint minden aktív eszköz, chip kell bele, vagy elektronika kell bele. Ott jellemzően még nem kaptunk híreket, hogy áremelés lenne. Szerintem ez időkérdése. Utoljára március-áprilisban jött egy új árlista, az marad. De 11-2 hét egy EDFA, és az Európában készül ráadásul, tehát nem is az, hogy be kell hajóztatni. Nyilván komponenseit valamilyen szinten igen, de az ONUK 20-30 hetek. 37. Igen. Szemben a korábbi? 10-20-nal. Aha. Tehát ott is megduplázódik, csak ott eleve sokkal hosszabb intervallumokról volt szó. Nagyon jövőbe kell látni, ha valakinek eszköz kell. Az van, hiába rendelünk mi is előre, tényleg sokat rendelünk, mire beérkezik, el van adva. És egyébként ezt el is felejtettem mondani, természetesen ugyanúgy az optikai kábeleknél, meg ennek az aktív komponensénél érvényes, hogy van egy megemelkedett igény, hiszen továbbra is zajlik a szupergyors internet projekt, körülöttünk is, akiket mi látunk el berendezésekről, látjuk, hogy extra igények mutatkoznak meg, viszont amik már meg letelepítésre kerültek hálózatok, ott meg már elkezdtek részben a szerencsésebbek, hogy akik gyorsabban tudtak végezni ügyfeleket bekötni. Igen. Úgyhogy nyúlnak a szállítási idők, és ráadásul az igény az pedig fokozódik folyamatosan. Hát végül is egy kívánt állapot kereskedelmi oldalról, igen, de nehézség, hogyha az ember előre akar számolni. De a kereskedelmi oldalról az a kívánt állapot, hogy annyit tudjál hozni, amennyit el is tudsz adni, de ha kevesebbet tudsz hozni, mint amennyi kellene, az már annyira nem kívánt állapot. Az a vérzik a szívünk kategória, igen, egyébként, mert hogy sokkal többet, ezt is mondtuk az előző adásban, és el tudnánk adni, mert láthatóan óriási nagy igény van a hálózati infrastruktúra, a fejlesztéshez nélkülözhetetlen, tulajdonképpen majdnem, hogy bármilyen berendezésre, de egyszerűen nem tudunk annyit rendelni, illetve hát rendelni még csak rendelni. Termékekből azért nem válunk ki rosszul, ott azért elérhető minden termék, tehát ott nem az van, hogy rendelnénk, de nem adnak. Jók vagyunk, meg nagyon megnöveltük, már Covid elején is ugye fölhúztuk a készleteinket, azóta ez folyamatosan, ha megnézitek a rendelési állományainkat, csak fölfele megy, sosem veszünk vissza belőle, tehát ellátottságunk van. Sőt, még úgy rendelünk, akkor a csomagokba próbálunk rendelni, hogy ez az áremelkedés is minél kevésbé legyen érezhető. De van egy több módszerünk, de ha megnézitek az árainkat, akár webben vagy a srácoknál, hogyha fölhívtok minket, akkor nem napi szinten váltogatjuk az árakat, próbáljuk ezeket minél egyenesebb és laposabb görbében mozgatni. Ezzel is igyekszünk azért minél hosszabb időig kitartani ajánlatok érvényességét, de van olyan, amire azt tudjuk mondani, hogy 3 napig érvényes sajnos. Mire kalkulálsz az aktív komponensek áremelkedésével kapcsolatban? Mert hogy jól értettem, ugye, hogy most még nem mutatkozik meg, de úgy gondoljuk, hogy sőt, hát kiadja a piac, mert minden más is drágul. Biztos, hogy lesz, hogy mennyivel fog följebb menni? Nem mernék találgatni, de 5-8%-okat biztos. Értem.
Ez szerintem függ majd a modellektől is, ahol RF port lesz, hogy mondjuk egy ONU esetében ott biztos, hogy több is lesz, lehet, hogy 10%-ot is elérheti. Azok ugye ritkában keresettebbek, viszont több komponens kell bele. A klasszikusabb eszközöknél, bridge-eseknél szerintem ott kevésbé lesz ez érezhető. Egyszerűbb eszközök is, meg sokkal-sokkal több készül belőlük. Akkor beszéltünk a rézről, de hát ugye egyéb fémek is vannak, és akkor itt el is következünk a negyedik állomásunkhoz, a regszekrények, meg patchpanelek, mert józan ésszel arra a következtetésre jutnék, hogy ezek ugyanúgy ki vannak téve ezeknek a problémáknak. Két regszekrényt gyártunk, az egyik az 2 hónapja, a másik pedig múlt héten közölte, hogy hétfőtől, tehát mai naptól nincsen árlista érvényben, minden ajánlatkérés alapján. Napi árazás? Napi árazás. Van alapanyag, vagy mire tudnak rá foglalni, mikor fog jönni, mennyiért. Ez van sajnos. Tehát ugyanaz, mint a réz, ugyanolyan a tőzsdei alapon árazzák. Akkor mire kell készülni egy partnernek, hogyha regszekrényt szeretne vásárolni tőlünk, és mondjuk éppen nem készletről viszi? Hát, hogy lesz vagy 2 nap, mire adunk neki ajánlatot, először is, tehát nem fog tudni csuklóból mondani valamit. Maga a termék elérhető lesz, tehát az gyártási idők nem tolódnak ki, csak szinte minden alapanyag beszállítás másáron érkezik, ergo másáron lesz belőle végtermék. Tehát itt körülbelül elérhető, ugyanolyan sajátosságokkal, mint eddig, így van. Viszont árat az csak arra az adott napra, vagy 1-2 napra tudunk mondani. Hát ha készleten van, akkor arra a készletre, ami bent van, különben pedig így van. Hát nem azt mondja arra a napra, de mondjuk regszekrényekre, vagy ilyen fém származékokra 7 napos érvényességet szoktunk adni. Na hát ezért mondtam itt az adás elején, hogy néhány változóval, amit figyelembe kell venni, de minden egyes termékkörnél egészen máshogy hatnak, és más módon befolyásolják egyrészt a szállíthatóságot, másrészt az árat, mert ugye ez a kettő az, ami most folyamatosan változik. Edősádunkában adtunk ki olyan ajánlatot, hogy nap végéig is indikatív. Mi is kaptunk úgy árat, hogy jött egy árajánlat, és azt mondták, hogy ha ezt most megrendeljük azonnal, akkor fog ennyibe kerülni, ha az alapanyag beszállító is ugyanazon az áron igazolja vissza. Úgyhogy végezetül az lenne a kérdésem, Oliver, mert tényleg ez ilyen vadnyugati, vadkeleti hangulat, ami most uralkodik a területünk. Hát azt te jól ismered gyerekkorod óta. Hogyan tudunk ezzel bármit is kezdeni? Mi az Access Pointnál, hogy vértezzük fel magunkat, hogy a vásárlóink, vevőink, partnereink, bárhogy is nevezzük a kamera túloldalán ülő nézőközönséget, a leginkább legyen védve és kevésbé kitéve ezeknek a hatásoknak. Egész termékportfóliónkra igaz az, hogy megnöveltük a rendeléseinket, ami nem jelenti, hogy mind be is jön, de legalábbis előre forecastolunk, meg backordereket adunk le, meg konszignációs készleteket növelünk. Arról beszéljünk egy kicsit a konszignációs készletről, mert az egy szerintem egy fontos sajátosság, igen. És nem biztos, hogy mindenki tisztában van a jelentésével. Azoknál a termékeinknél, aminél csak lehet, több lépcsős beszállítást szoktunk végezni. Tehát azon kívül, hogy csak megrendeljük és bejön, ez jellemzően nem egy új rendelés szokott lenni, hanem egy korábban leadott rendelést hívunk le. Tehát nagy tételben rendelünk le olyan mennyiségeket, amik jellemzően 2-3 hónap alatt fogynak el nálunk, és azok az árak, azok fixek. És az a készlet a miénk. De nem kell egyszerre elhoznunk így a gyárból? Az ott van a gyárban. Vagy szuccesszív gyártja ezt, ahogy neki jól esik, mi megmondjuk, hogy körülbelül milyen időközönként szeretnénk lehívni, mert az ők ismerik a lehívási szokásaikat, ahhoz igazítják. Sok olyan termék van, amit külön nekünk gyártanak, akkor ugye ott a mennyiségeket is ezzel megugorjuk, és ugye ezért olcsóban is kapjuk. És igyekszünk mindig annyit hozni, hogy a logisztikai költség is minél alacsonyabb legyen, 1 méter vagy 1 darab levetítve, mindig legyen készletünk, elegendő készletünk, és ezt figyeljük, és ahogy a kinti nekünk dedikált konszignációs készlet apad, általában fele környékén már adjuk le az újabb rendelést. És ezért mondtam azt, hogy az árakat próbáljuk egy síkban tartani, mert ugye nekünk az a következő árváltozás akkor lesz, amikor megint ide egy nagy csomagot lerendelünk. És ezeket próbáljuk átlagolni, hogy van egy jobb áru, van egy rosszabb áru, akkor belőjük a kettőt közé az árszintünket, tehát elátlagoljuk a beszerzési árakat. És nagy részt, hogyha árváltozás van, akkor arról tudjuk valamennyire előre értesíteni a partnereinket? Hát szoktuk is. Szoktuk is. Tehát amikor tudjuk, hogy például van kint nagyértékű árajánlati projektre, és látjuk, hogy a árak mennek föl, akkor szoktunk szólni az ügyfélnek, hogy lassan el kéne elgondolkozni, hogy vagy rendelje le, foglalja le, vagy foglalkozna a projekttel, mert ha persze, lejár az árajánlatunk érvényessége, mondhatjuk azt, hogy sorry, hát 2 hónapja kérte, 14 napot az érvényesség, de hát senkinek nem jó. Inkább fel szoktuk hívni az ügyfél figyelmét, hogy mozgolódjon, és hogyha ez éles, csak egyszer még nem jutott el oda, hogy
telepítse, akkor most még megkapja azon az áron. Egy állandó utánkövetés. Hát igyekszünk. Nyilván nem tudunk minden egyes állatot utánkövetni, de az ilyen nagyobb projekteket azért a srácok figyelik és szólnak, és mi is, hogyha beszerzés oldalról, ha van info, hogy gond lehet belőle, nem csak ár, hanem esetleg ellátottság, ezt előre jelezzük. Oké. Minden esetre ugyanaz az üzenet talán legalábbis az én fejemben így állt össze, ami az előző adásunkban is megfogalmazódott, hogy egy egészen más piacon élünk, mint éltünk 1,5-2 évvel ezelőtt. Egyébként egy egészen más világban élünk, mint másfél évvel ezelőtt, és ehhez kell tudnunk alkalmazkodni. Mi magunk mindent megteszünk az Access Point Kft-nél, hogy minél kiegyensúlyozottabb, kiegyenlítettebb legyen egyrészt az ellátottság, másrészt természetesen az árazás, illetve árváltozástól mentes, de ez jól látható, hallható, hogy ez egyre nehezebb, illetve bizonyos értelemben kivitelezhetetlen, de amilyen információnk van, azt transzparens módon közöljük, folyamatosan felhívjuk az ügyfeleink figyelmét, hogyha valamire oda kell figyelni. Túlkészletezünk, a túlkészletezések hatására az ellátottságunk az jó, illetve itt van ugye ez a konszignációs készlet lehetőség, ami megint csak segít nem csak a készletezésben, hanem ugye az árak tartásában is, de ennek ellenére felhívjuk mindenkinek a figyelmét, hogy sokkal előrébb gondolkodjon, mint eddig, mert aki nem tesz így, az lemarad, és hogyha lemarad, akkor kimarad. Mi jellemzően eddig az volt a rendszerintegrátorok fejében, hogy az ár az stabil, csak időben kell szólnom, hogy legyen anyagom. Na most ott tartunk, hogy ha most beállazunk egy projektet, és ezt szeptember vagy októberben akarod kivitelezni, nem elég csak arra figyelni, hogy akkor 3 héttel előtte behozzam az anyagot, el fog menni az árajánlat értéke, tehát nem annyit fogod megkapni. És ez igaz szipes projekteknél, tehát optikai támogatott projekteknél, nem támogatott projekteknél, hogy hiába volt benne a támogatási szerződésben valamilyen kalkuláció, mire neki áll az ember dolgozni, mert még terveket engedélyeztetnek, nem annyi lesz az annyi. Oda kell figyelni, de mint mondtam, egyrészt próbálunk minden információt abban a pillanatban, hogy rendelkezésünkre áll továbbítani, másfelől meg ugye az összes elérhetőségeken szívesen állunk a partnereink rendelkezésére, bármilyen kérdés van, akkor ne habozzanak írni, e-mailt, illetve a telefonos elérhetőségeinken keresztül a kollégáinkat megkeresni. Köszönjük szépen a figyelmet! Még egyszer, ez egy olyan téma, ami nem túl hálás, de azt gondolom, hogy felelős disztribútorként mindenféleképpen beszélnünk kell róla, hogyha további változások állnak be a piacon, azt meg tudjuk ígérni, hogy mind az aktív, mind a passzív hálózati komponensek kapcsán fogunk újra forgatni ilyen videót. Én örülnék a legjobban, hogyha minél ritkábban kellene ezzel, konkrétan akár ezzel a témával, vagy ehhez hasonló témával foglalkozni. Oliver, neked köszönöm, hogy itt voltál velünk a stúdióban. A nézőinknek köszönjük a figyelmet, jövő héten egy újabb adással jelentkezünk. Sziasztok!